Sziasztok, Mr. Manó vagyok, és itt szeretnék most nektek jelentkezni az MV3-ban. Mint ahogy az előző videómban említettem, a Minecraftos bug videómban, hogy megvettem ugyebár az MV3-at, és mondtam, hogy szeretnék róla is videót készíteni. Úgy tervezem ezt is, mint ahogy volt a hosszú epizódom MV2-ben. Tehát, hogy nem olyan gameplay sorozat lenne ez, ami... Tehát nem ahhoz hasonlítom a hosszú epizódomhoz, hanem a rendes gameplay videókhoz, mint például az ilyen más dolgokhoz. Tehát, hogy ez olyan lesz, hogy több menet is lesz egy játékban. Tehát, hogy mindegy, röviden, tömören annyi az egésznek a lényege. Egy percben is simán elmondom, hát mondjuk már rátmutink, mindegy, tehát elmondom, hogy mondjuk lesz Team Deathmatch, lesz benne Kill Confirmed, aztán ugyebár Infected, akár Drop Zone, ami úgy eszembe jut, tehát hogy bármi. Jó, hát akkor ennyit is az elejéről, 1,5 perc, annyi. Kill Confirmed. Szerintem kezdjük azzal, ez egy elég jó kis mod. 55-ös szintű vagyok, hát, ja, igen, 55, sajnos ez még most csak így elszáll. Bakára. Hát nem szeretjük, nem szeretjük. Nagyon nem. Hangos lesz, hangos lesz. Jó. Okés. Oké, beszélni akartam én a mai videómban arról, hogy ugyebár én, még mindig hangos, most hát valószínűleg azért ezt mindenki észreveszi videó közben, hogy ez nem egy rendes olyan, és hát nem egy olyan videó, ahol azzal a kis, tehát nem egy olyan videó, ami Xbox-ról van felvéve, hanem egy olyan videó, ami hát kamerával van felvéve. De ennek csak is annyi az oka, hogy egyelőre nincsen keretem arra, hogy azért nincs keretem magára a kis gépre, a kis fekete dobozkára. 40 000 forint, hogyha HD-ben akarom felvenni, de hogyha nem HD-ban is, akkor is 30 000 forint lenne. És nekem erre most egyenlőre nincsen keretem, sőt, még hogyha keretem is lenne rá, akkor sem venném. De mi az anyád? Tehát még akkor sem venném meg valószínűleg. Tehát nekem, amikor van pénzem, akkor vagy gyűjtök valamire, vagy fejlesztek, vagy valamit. Tehát ilyen nincsen, hogy azért én erre költsek ennyit. Tehát ez tényleg nem. Ezt nem fogunk tudni megoldani. Plusz a másik meg azért, hogy az ilyen videó felvételeknek, tehát például amit én most felveszek, azoknak a területet, amit a gépen foglal, az, hát nem akarok hülyeséget mondani, ez a igazság, de nem haladja meg az 1 gigát. Tehát 1 giga nincsen, pár száz mega. Azon viszont, hogyha egy ugyanekkora hosszúságú videót szeretnék meg felvenni, mint most, ahhoz, de ha kurva anyád, ahhoz azért nagyon-nagyon-nagyon sok helyre lenne szükség, és jelenleg az én számítógépemen egyenlőre vagy 300 GB-nyi terület van szabadon. Köszönjük szépen a játékot! Hát ez a 300 giga, ebből egy olyan 100 giga legalább foglalt. Úgyhogy tényleg nem tudom. Még ezért erre sem lenne elég hely.
Terminál. Ó, királyság, királyság. Az az igazság, hogy még terveztem még több, tehát hogy nem még több, hanem még szárválos sorozatot. Vagy akár csinálhatnék MV3 végigjátszást is. Habár én a single player-t nem toltam még végig, és nem is áll módonban végig tolni. Viszont, ha innen is üzenem Dodó Kacsának, akinek az oldalát a leírásban megtalálhatjátok egy link formájában, innen is üzenem neki, hogy ha van rá keret, mivel neki megvan most már a Black Ops 2, ha van rá keretünk, akkor nem pénzre gondolok, akkor legközelebb összehozhatnánk egy Black Ops 2 zombis videót. Tehát én azért erre is gondoltam. Na, gyere, ne dobjál le. Hopp. Itt nyertjünk van. Hát, bírom ezeket a C4-es köröket. Jaj. Húha, egyet öltünk. Hát többen se öltek. Vagy hát a többiek se öltek valami sokat, de azért mindenki ölt. És én így most úgy láttam. A nagyon nagy szívás történt velem, képzeljétek el. Játszottam ugyebár így a terminálon, nem infectedet. Azt hiszem akkor is kill confirm volt, vagy drop zone. És ugyebár ezt a throwing knife volt, ezt eldobtam végül is abban az irányban, ahol lelőttek. Tehát az egyik ablakon kilőttem, úgymond kilőttem, idézőjelben. És hát nem eltaláltam valakit. Hát ez minden jó és szép, meg minden, de hát igazából az a gáz ebben, hogy az előtti 3 meccs előtt, tehát az előtti 3 meccsben kapcsoltam ki a felvevőt, igen, itt is COD TV annak a neve, tehát amivel vissza lehet nézni, aki ezt nem tudná. MV3-ban van egy ilyen opció, hogy vissza lehet nézni. Hát körülbelül mindenhogy azt, amit te csináltál. Na, emberkém, nem. Na igen, és akkor erről beszéltem én a Survival sorozatomban, pontosan ezen a mapon, itt a Resistance-en, hogy ezt a laggos menetelt, úgymond, idézőjelben ezt a laggos menetelt, ezt úgy kell elképzelni, ugyebár, hogy megyünk így egymás mögött, ő nekem jön, és mind a ketten laggosan megyünk. Ezt kérdeztem meg akkor is Dodó Kacsától, és tőle akkor még ugyebár nem volt meg az MV3-on, és az a válasz érkezett tőle, hogy nem. És akkor most itt van az igazolás annak, hogy tényleg nem. Hát nem sikerült az Activisionnak még mindig kijavítania ezt a bugot, sem az Infinity Wardnak, ha bár mondjuk nem tudom, hogy melyik ők ebben a fő programozó ennek a játéknak. Ja, gyerünk ember, gyerünk. Remélek rá itt egész nap. Hopp, az nekem kell. Kösz. Úgy jelöljetek be tényleg ismerősnek, mert fú, nagyon-nagyon sok, ez nagy lesz, nagyon sok ilyen privát meccset szoktam tartani. Mind Infected-et, mind Team Deathmatch, vagy SD-t is. Tehát, és az összes barátomat ilyenkor, aki van, meg szoktam erre hívni.
Már csak azért is, hogy mi magyarok tartsunk össze itt, és mint azért akiket én ismerek, nem csalnak, nem béháznak, nem aimoznak, semmit nem használnak az Xboxon és a kontrolleren meg a játékon kívül. Úgyhogy hát tényleg én ezért is szeretem itt Xboxon ezt, mert a PC-n azért mindenki csal, valljuk be, tehát nagyon-nagyon kevés, jó, akinek nem ingyen ne vegye magára, de nagyon kevés olyan játékos van, aki úgy tisztességesen végigjátsza azokat a bizonyos meneteket, amiket ő lejátszik. Még mindig csak hatan vannak, és erre nem akarnak jönni. Erre. Tehát éppen ezért szerintem abba hagytam, hogy éppen ezért szeretem az Xboxot, mert itt nagyon kevés. De nem mondom azt, hogy itt sincs, mert itt is van. Sajnos azt nem lehet mondani, hogy itt nincsen, mert van. Nem is egy, én már találkoztam Aimossal is. Ami azért elég szégyen, hogy komolyan mondom, hát miért nem lehet ezt a nyomorult játékot úgy végigjátszani, hogy a saját tudásommal megfelelően mások tudásával játszok. Tehát én sosem értettem. Bevallom, még PC-n Kod 2 nekem is volt AIM-om, meg VH-m, de csak is akkor kapcsoltam be ezeket, amikor ugyebár, hát ők is VH-ztak, meg AIM-aztak. Tehát magamtól sosem jutott volna eszembe az, hogy bekapcsoljam. És ez főleg azért is volt, mert akkoriban egy nagyon, nagyon jó kis klánnak a tagja voltam. Azt hiszem azóta is megvan még, Kod 2 klán, nem Xboxon, PC-n. Az a neve, hogy TK klán. Én voltam 20-szor, és hát akkor még az volt a játékos nevem. És hát sajnos azóta nem tudom, hogy mi történt vele. Tehát tényleg nem fogalmam sincs. Jó, mi van vele? Megvan eredeti Kod 2 CD, hát hogy mekkora ára van ennek, 2000 forint. Hogy ne lenne meg végül is. És hát ezt nem hiszem el. Tehát, hogy nem tudom, hogy mi van azóta velük. Szerintem valamelyik nap így megpróbáltam felnézni a honlapjukra. Szerintem már megszűnt, tehát szétesett. Ami elég nagy kár, mert tényleg egy nagyon jó kis klán volt, és engem is nagyon sokat játszottunk, hogy én is bekerüljek, mint klántag. Tehát ez is azért... hát egy olyan... nem is tudom... 200-300 óra az a minimum, ahogy ők felvesznek tagokat. Tehát ez idő alatt nem vesznek fel senkit. És a másik pedig az, hogy az biztos, hogy nem szabad, hogy csaljon. Az akkori vezető, és hát a szerver tulajdonos, megbocs, innen is üdvözlöm, hogyha nézi videóimat, és várjunk, hol jártam? Tehát, hogy én is üdvözlöm, ez igen, és hogy ő, hallottam már olyanról, hogy az egyik a volt klántársamnak a gépét is átnézte az ügyben, hogy tényleg nem csal-e. És az volt az igazság, hogy tényleg nem csalt, és pontosan ezért bevette őt is a klánba. Tényleg, és az az igazság, hogy csak is 18 éven felülieket vettek nagyon fel, és hát valószínűleg gondoljátok a hangom alapján is, hogy még nem vagyok 18, tehát van még ahhoz egy kis pár 4 év, tehát a 4 az sok.
Habár ez maradjon meg az én dolgom, hogy most hány éves vagyok. Tehát akkora bizalmat adott nekem, hogy megbízott bennem és bevett. Az egésznek a gyengéje az volt, ami miatt ki is léptem igazándiból egy olyan 1,5 év után, hogy Erkont, ami az adminságot jelenti, nem adta meg sajnos. És sokat üzengettünk, hogy én enélkül mit érek. Jó, ott van a nevemben az, hogy TK, bla bla bla, meg minden, meg jó kis csapattagja vagyok, de eddig is jó kis csapattagja voltam, mert az összes klán az X-Fire-ön ismerősöm volt, és nagyon sokat beszélgettünk, segítőkészek voltak. Így a klánban vannak olyan úgymond összejövetelek, ahol így a klántársak összejönnek. Volt már olyan, hogy összejöttek főzni, tehát ez tényleg nagyon jó kis klán meg minden, és itt totálisan kilógtam a sorból, mert én voltam az egyetlen, akinek nem volt Erkonja. És ez egy az, hogy sértésnek vettem, hogy nem bízik meg bennem. A másik pedig az, hogy tényleg enélkül azért mit érek. Tehát, és pontosan ez volt az oka annak, hogy én kiléptem abból a bizonyos klánból, amit mondom, TKF-nek hívtak. Ha még mindig létezik ez a klán, akkor keressétek fel, tényleg nagyon jó kis szerver, ha még megvan. Ilyen egylövetű fegyveres modos szerver, semmi szín, semmi ilyen túlmodernizált dolog nincsen ebben. Az egész annyiból áll, hogy felmész és fanoltok, komolyan így. Meg tudsz barátkozni mindenkivel, aki ott van. Segítenek neked, bármi bajod van, és éppen ezért is mondom, hogy tényleg menjetek fel erre a szerverre, ez nagyon jó. Na, király. Még jó, hogy itt van mögöttem ez a Riot Shield. Igen, még egy erőssége ennek az MB3-nak, hogy van már egy olyan perk, amivel 2 elsődleges fegyvert tudsz berakni. És ez bevallom nagyon nagy erőssége ennek. MV2-ben is volt már olyan alkalom, hogy össze akartam rakni egy olyan klaszt, amiben beleraktam beleraktam volna egy ilyen Assault Rifles fegyvert, másodlagosnak pedig egy sniper fegyvert, mert azért valljuk be, másodlagosnak miért ne lenne nálunk? Kiszedjünk valakit egy ablakból, vagy valami, hát ezért miért ne érné meg? Jó, de jó, nincsen kis map, oké. Szevasz! Szevasz! És Dodókacsi által tudom azt is, most már, hogy Black Ops 2-nek egy olyan erőssége még, amit ő nagyon kiemelt, az, hogy single playerben is unlockolni lehet fegyvereket, unlockolni lehet fegyvereket, és azzal menni egy mapon. És azért valljuk be, ez is egy jó dolog. Nem tudom ezt se letenni, leszedni. Ez kell. Na akkor mi most ide jövünk. Ezt benyomjuk. És megyünk. Hogy lehet itt feljebb szállni?
mondhatom, nagyon jó, hogy csak egy színben lehet ezzel a vacakkal menni. Aha, oké. Jó, oké, megvan. Ez a bizonyos gomb. Oké, el lehetett volna olvasni azokat is. Hát nagyon nincsen senki. Ó, most kilőtték. Igen, jó van, rendben. Hosszúak ezek a meccsek, és már 20 percnél járunk. Szerintem fel fog robbanni. És nem. Mindegy. Tehát ennek a mapnak vége, és én úgy gondolom, hogy az első videómnak itt MV3-ban vége is. Tényleg, én, mint ahogy az elején elmondtam, valószínűleg nem fogtok tőlem olyan videót is látni, ami alá... vagyis hát olyan videót nem fogtok tőlem valószínűleg látni, ahogy én Xboxon játszom, mármint úgy, hogy úgy van felvéve. Mert mondom, erre sajnos nincsen keretem, pénzi keretem, hogy ezt megtehessem. Ó, hogy bazd meg. Szerintem így is elég jól kivehetőek azok a dolgok, amiket én itt csinálok, meg minden. És tényleg szeretnék szépen mindenkit megkérni, hogy iratkozzatok fel rám. Ó! A kis szerencsés. Nincs mit, haver, megvédtelek. Tehát akinek tetszik ez a videó, tehát tetszik úgy is, miért ne tetszene az embereknek, és hát nektek az, hogy én így játszom. Persze, vannak az enyémeknél jobb videók is, ezt én nem mondtam. De sajnos tényleg nincsen. Úgy semmi, csak most járok 12 killnél? Oké. És éppen ezért szépen tényleg megkérnék mindenkit, hogy iratkozzatok fel, mert ez nekem egy plusz erőt ad, hogy az emberek szeretik azt, amit csinálok, és tényleg minden okés és jó. És szeretnétek még többet is. Én pontosan ezért csinálom ezt. Nem azért, hogy ebből még véletlenül is meggazdagodjak meg. Valljuk be, hogy gazdagodnék én meg ebből. De, hanem azért, mert szeretem. Úgyhogy tényleg vannak azért olyan videósok, akik tényleg nem is arra mennek, hogy az embereknek tetszedjenek. Most nem akarok neveket mondani, és nem is fogok neveket mondani, úgyhogy végül is köszönöm szépen, hogy megnéztetek. Legközelebb majd valamikor jelentkezem újabb MV3 vagy más videóval. Köszönöm szépen, sziasztok!